Sziasztok! Már régóta ki akartam próbálni, hogy milyen egy asztali szalagcsiszoló, és most a lehetőségem nyílt, hogy a Vevornak a legkisebb ilyen jellegű gépét teszteljem. Hát ez azért, ahogy láthatjátok is, eléggé pici, a méretéből adódóan inkább ilyen finomabb munkákra alkalmas szerintem, tehát mondjuk egy műszerész vagy egy késes műhelyben nagyszerűen helyt tud állni. Ebben a videóban megnézzük, hogy egy ilyen mit tud és milyen minőségű. Tartsatok velem! Ahogy már az előbb mondtam, ez a legkisebb ilyen jellegű gép a Vevornál, vannak náluk egész nagyok is, ami akár egy lakatos műhelyben is ilyen sorjázási vagy nagyobb méretű munkadaraboknak a megmunkálására is alkalmasak lehetnek. Minden esetre ennek a linkjét berakom szokás szerint a videó leírásába, ott meg tudjátok nézni, meg tudjátok nézni a többit is. De mielőtt belemennénk a részletekbe, ugorjunk vissza egy picit az időbe, megmutatom, hogy szereltem össze ezt. I roam through zones like a cyber ghost clone. Hit the block with a spark in my throat. Eyes so red they could cut the smoke. Brain on tilt like a broken remote. One wrong vibe and I flip. És ugye az már most látható, de majd ezt használt közben mutatom, hogy ugye ez így vízszintesen, vagy így függőleges állapotban, vagy bármilyen szögben rögzíthető és használható. Meg az is látszik itt egyből, hogy rozsdamentes acél, illetve alumínium rajta minden, szépen megmunkáltak az egyes alkatrészek, ez a talplemez, ez is rozsdamentes acél, ez alumínium öntvény, ez a görgő, ez is alumínium, ez is, itt ezek a tartószerkezeti elemek, azok is alumínium öntvényből vannak, teljesen szépen van megmunkálva az egész, majd mindjárt itt ki kell találni, hogy ezt hogy is. Ez a kis fém darabka, ez egy ilyen védőburkolat tulajdonképpen ide a felső vezető görgő fölé. Itt látható a használati útmutatóban, egész jó képekkel van illusztrálva, szóval igazából, hogyha nem értesz angolul a képek alapján, akkor is meg lehet érteni, hogy ugye kétféle összeállítást lehet készíteni belőle. Az egyik az, amikor ez a görgő vezeti a szalagot, a másik pedig, amikor ezek a görgők vannak felszerelve ennek a helyére, és akkor egy ilyen egyenes támaszték mentén lehet majd csiszolni. Itt a két görgő között itt fog futni egy ilyen sík felületen a szalag. Különböző célokra, különböző módon. Tehát ugye itt ez így néz ki. Ezzel pedig így néz ki, majd mind a két beállítással kipróbáljuk. Most először összerakom ezzel a görgővel. És hát gyárilag az alapcsomagban 3 darab ilyen szalag van hozzá, mindegyik különböző szemcseméretű, van egy 100-as, egy 180-as és egy 240-es, és egyébként ez egy szabványos méretű szalag, ez az 1x30 coll méretű, ilyen és 1 coll szélességű, ilyen csomóféle márkából, csomóféle webshopban, meg szerszámboltban lehet kapni, úgyhogy így nagyon könnyen lehet hozzá különböző szemcseméretű, különböző minőségű szalagokat venni bárhol. Ez tök jó, hogy nem csak a Vevornál és nem valami egyedi méretű szalagot kell hozzávenni, hanem olyat, ami bárhol kapható. Na, ráraktam a szalagot, és a szalag feszességét úgy lehet beállítani, hogy ez a görgő ennek a rugónak az ellenébe ezen a tengelyen így el tud mozdulni, ez a rugó folyamatosan húzza hátra, tehát megfeszített állapotban tartja. És akkor, hogyha ezt a rugót így valamennyire lenyomod, ezt a görgőt így kihúzod, itt hátul van egy
kar, amivel le lehet fixelni, és ugye így most ez a rugó tulajdonképpen folyamatosan megfeszítve tartja a szalagot. És akkor itt meg van egy ilyen állítható távtartó, amire egy ilyen kis tárgyasztalt fel lehet tenni, és a hozzáadott imbusz kulccsal rögzíteni. És ugye ennek itt a távolsága is állítható, így, meg ennek a dőlés szöge is állítható, tehát szinte bármilyen szögben hozzá lehet állítani magához a szalaghoz, és akkor itt ezeket a csavarokat lehúzva lehet fixelni magát a tárgyasztalt. Így. Van itt egy ilyen kis dupla kábele, ami valahova ide belejön a vezérlőegységnek az oldalába, és a vezérlőegység pedig megy a konnektorba, ugye normál villásdugója van, ez egy kis 550 wattos motor, tehát nyugodtan bármilyen hálózatról lehet üzemeltetni, ez nem fog semmilyen biztosítékot leverni, de egyébként azzal együtt, ezért ez a kis motortól az 550 watt az teljesen jó, tehát valószínűleg nem gyenge a kis gép, és olyan a vezérlő egysége, hogy teljesen fokozatmentesen állítható a sebessége a gépnek, a motorfordulatszáma állítható, 200-tól 5000-es fordulatszámig, ez egy meglehetősen nagy tartomány, majd mindjárt meglátjuk, hogy ez milyen szalagsebességeket eredményez. Bekapcs, azt mondja, hogy on, most itt valamit tekergőzik, és itt van egy ilyen, hogy start-stop. Aha. Hát azért ez a 200-as fordulat, ez a motornak látszik, hogy nem ideális. Kicsit olyan szakaszosan jár. Olyan 500 körül kezd el így normálisan életre térni. Ez a kis kattogás meg abból adódik, hogy a szalagnak van egy toldása, itt mutatom, és ott valamelyik görgőn, amikor átmegy, akkor ott valószínűleg egy kicsit így döccen. Na és akkor nem semmi. Na és akkor nézzük meg, milyen használat közben. Először ezzel a görgővel. Itt nézegettem már az előbb közelebbről is, és továbbra is azt tudom mondani, hogy szépen finoman vannak megmunkálva az alkatrészei. Itt egy nagyon kicsi lógást felfedeztem ebben a tárgyasztalban. Nem tudom, hogy így mennyire látod, hogy nem tökéletesen merőleges a szalagra, hanem itt ez a jobb oldala egy nagyon picit lejjebb van, mint a bal oldala, itt valamiben van egy nagyon pici. Lötyögni nem lötyög, tehát minden meg van szorosra húzva, valahogy így adja ki a szerkezet, de ez egy nagyon-nagyon pici eltérés. Természetesen védőszemüveg legyen rajtad, mert itt is azért az apró kicsi csiszolószemcsék is pattoghatnak, elszállhatnak a levegőbe, meg a lecsiszolt fémszemcsék is. Első körben arra gondoltam, hogy megélezem ezt a baltát, méghozzá úgy, az az elképzelésem, hogy ezt a kis tárgyasztalt így beállítom egy ilyen szögben, valahogy így. Megmutatom közelről ezt a kis vezérlő egységet is, a bekapcsolás után itt
megjelent, hogy működőképes, és akkor itt van a start-stop gombbal lehet indítani, ugye ennek a benyomásával indul el a szalag, mutatom, és akkor ennek a tekerőgombnak a tekerésével pedig fokozatmentesen állítható a fordulatszám, és itt ki is jelzi mindig. És itt vannak még különböző gombok, de erre nem jöttem rá, hogy ezek mit csinálnak, ugyanis erre vonatkozóan nem találtam utasítást a használati útmutatóba, hogy ez a 4 gomb mire való, hanem csak azt mutatja, hogy kapcsolt be, és a fordulatszámot be tudod állítani. A vezérlőegységről ennyi van a használati útmutatóban, ahol látszik is, hogy csak az áramtalanító gomb, a start-stop gomb és a sebességszabályozó látszik rajta, és azok a másik gombok meg nem, úgyhogy nem tudom, hogy azok mire jók, a többi részében meg már nincs erről szó. Aha. Na hát ezzel a 180-as szalaggal egész jó. Igazából szerintem egy kicsit még az ilyen élezéshez ez is durva. Megnézzük a 240-es szalagot, felrakom. Annyi az egész, hogy ugye mondtam, ennek a rugónak az ellenében ez a feszítőgörgő így lenyomható, itt van ez a kis fogantyú, ez direkt erre való, és akkor így csak simán a szalag levehető, és az új szalag pedig így felrakható, ezt így lenyomod, és akkor így a helyére tehető, és akkor már is így magától feszíti, ahogy kell, és ahogy elindítod, egyből így beáll középre. Tök jó, de valójában azt akarom megmutatni, hogy átszerelem erre a görgőre, és akkor próbálunk egy késélezést is csinálni ezzel a finomabb szalaggal, de szerintem a 240-es is még túl durva késélezéshez, de igazából ilyen 1000-es vagy akár még finomabb szalagok is kaphatók az ilyen gépekhez. Ennyi. Valójában ez az egy csavar tartja, meg ez az összeszorító, és akkor ezzel ennek a dőlésszögét is lehet állítani valójában. És így meghúzod, akkor abban a dőlésszögben marad. Ja, ezen is kell akkor ilyenkor állítani nyilván. Igen. Így. Hát ott már így ráraktam, hogy így a görgők közepén legyen, és ahogy elindítom, egy picit így lemászik oldalra, de ezt lehet orvosolni, ugyanis ennek a felső feszítő görgőnek, nem tudom itt mennyire látszik, itt, látod, ez így van egy kis mozgástere, és ezzel a tekerőgombbal lehet szabályozni, hogyha itt tekerem, akkor ez a görgő így elkezd befelé dőlni. Hát nem tudom mennyire látszik, ahogy teker, így engedem, akkor kifelé dől, tekerem, akkor befelé dől, és ugye ezzel be lehet szabályozni, hogy merre felé akarjon a szalag menni, illetve hát pontosan úgy kell beszabályozni, hogy középen akarjon állni a szalag. Hát ott, most sok.
picit finoman. No, és itt egy ilyen elég szar életlen kés. Hozzáteszem, hogy én nem értek a késélezéshez, tehát most, hogyha valaki ért hozzá, akkor lehet, hogy fogja a fejét, hogy teljesen szarul csinálom. I'm the king of the crazy regime. Underground rumble, I mumble in static. Flow acrobatic. Na, és ahogy már az elején mondtam, ugye ezt például ilyen vízszintes pozícióban is lehet használni. Ugye megmutatom, hogy milyen, hogy így ledöntve, ugye így, és akkor már is úgymond így fekszik az egész. És ugye volt ez a fajta kis tárgyasztal, ami ugye ilyen pozícióban van a szalaghoz képest, de van egy ilyen, ami viszont egy ilyen jellegű, ugye 90 fokban elfordított szögben áll a szalaghoz képest. Így egészen másmilyen pozíciójú csiszolásokat lehet végezni. Például, maradjál ott, hogy például, hogyha valamit ilyen tompára szeretnél csiszolni, Loco in the mainframe, loco in the brain, loco in the mainframe, twisted in the brain, loco in the mainframe, no restraint, mind deranged, loco in the mainframe, loco in the brain. I'm the pirate pilot of a nightmare ship, steering through fog with a vice tight grip. Thoughts go blip when the circuits slip. One more hit and my soul might dip. I see shadows dancing on the fire escape. Voices calling homie, there's no escape. Brain vibrate like a landslide quake. Reality bends till the hinges break. I'm loco. Mente torcida, no yogo. I overload slow till the neurons blow. Nos, hát így elsőre körülbelül ennyit gondoltam próbaképpen csinálni vele. Nekem ennyiből ez egy jól megcsinált, jó minőségű anyagokból jól összerakott kis gépnek tűnik. Az egy más kérdés, hogy nekem itt a műhelyben, meg egyébként itthon amúgy is ugye én ilyen nagyobb zárt szelvényszerkezeteket, lakatos munkákat csinálok, ahhoz ez kicsi, de hát igazából ez a méretéből adódóan nem is arra való. Ahogy mondtam az elején, szerintem ilyen késes műhelyben, vagy műszerész műhelyben, ahol kisebb dolgokat kell finomabban csiszolni, ott ez nagyon jó szolgálatot tehet, nagyon sokféleképpen beállítható, nagyon sokféle szalag kapható rá. Én úgy látom abból, amit eddig láttam belőle, ugye mindenhol zárt, golyós, csapágyazott, minden rozsdamentes acél vagy alumínium, hogy ez igazából ebből az anyagminőségekből, meg a megmunkálási minőségből kiindulva szerintem egy tartós gép lehet. Remélem, hogy tudtam segíteni azoknak, akik esetleg pont egy ilyesmit keresnek, hogy eldönthessék, hogy ez megfelelő lehet-e a számukra. Hogyha igen, akkor, ahogy az elején is mondtam, a linkje bent van a videó leírásában, ott meg lehet venni, a Vevor ingyen szállít, egy 2-3 napon belül meg is szoktak jönni európai raktárból a cuccaik. Nekem nem volt vele semmi gond, a GLS hozza, ráadásul nem is valami no-name futárszolgálat. Na, a lényeg, hogyha hasznos volt ez a videó a számodra, akkor nyomj egy lájkot, ha nem vagy még feliratkozva valamiért, akkor itt az idő, mert hasonló videók jönnek a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!